Kíváncsi voltam arra, hogy mi az, amit meg tudok csinálni, hány napot tudok végighorgászni. Ugye az volt az alapvetés, hogy legalább minden nap 1 óra perccel legyen élőben közvetítve a TikTok profilomon. Itt van velünk Seles Karcsi, a Ponchon, a legfanatikusabb folyami horgász, aki végigtolta a 2024-es évet. Karcsi, mesélj már nekünk erről, hogy sikerült ez a tavalyi év, milyen kihívásokkal járt, milyen nehézségek adottak. Erre a követőim különböző fogadásokat kötöttek. Ez egy 2024 évvégi ilyen szezonzáró petszán történt. És én is kíváncsi voltam arra, hogy mi az, amit meg tudok csinálni, hány napot tudok végighorgászni. Egészen pontosan hány napot sikerült? Ha jól tudom, picivel több, mint egy év. A cél az 1 év volt, hogy tavaly év ugye szökőév volt, 360 nap lett volna a cél, és összesen 398 napnál álltam meg, január 31-én az idei évben. Ugye a szezonzáró peca volt az első nap, 2024. december 31-én, így jött ki a 398 nap.